ehhez már le kell üljek. Ritka és csodás pillanatok egyike, amikor így elkényelmesedve szólhatok hozzátok, ugyanis meghirdettem ismét a kérdezfelelek posztot, megint lehetőségetek adódott, hogy kérdezzetek, és most nem csak annyit kérdeztetek, hanem egyenesen előre is nagyon szépen köszönöm nektek. Remélem, hogy mindannyiótok tudja, akik most ezt a videót nézik, hogy az előző kérdezfelelek miért nem jött össze. Nagyon sajnálom, de hogyha valaki mégsem tudja, az nem figyel eléggé. Mindegy, tiszta lapról indulunk, marha jó kérdéseket tettetek fel. Nézzük. Guild of Duelists. Lesz valamilyen spin-off Listerről, Espegóról és a barátairól, mielőtt minden oké volt? Az igazság, hogy a Heritage 7. részének a végén, ami Elysium emlékzárai voltak, azok ilyesmik voltak. Tehát ott beleláthattunk még akkor, amikor úgy Listerrel is jóba volt ugye Espegó, meg ilyenek. De úgy külön ilyen spin-off nagyon jó lenne, tehát tényleg ez egy marha jó ötlet, csak az a baj, hogy ezeket a színészeket az egyik legnehezebb összehangolni. Tehát ezek nagyon nehéz feladatok voltak. Espegó karaktere Laci sem ér rá annyira sokszor, meg neki neccesebb megoldani a forgatásokat, tehát így is örülök, hogy így az első évadban ennyiszer el tudott jönni, a második évadban már sajnos annyiszor nyilván nem lesz benne. Egyelőre nincs tervben, de majd megfelelő egyeztetés során, meg ha a korona megszűnne végre, ha lehetséges, akkor szívesen összehoznék egy ilyet. Yu-Gi-Oh! Comic Life. Mi a véleményed a hazai real-life sorozatokról? Ismerek jó párat külföldről, de szerintem nem az összeset. Úgyhogy nagyon nehéz úgy nyilatkoznom, hogy a külföldi viszonylathoz képest milyenek lehetünk, de amiket így eddig láttam, szerintem úgy az ilyen 80-85%-át már láttam a külföldieknek is, mert nyilván nagyon sokszor utána néztem. Szerintem így, amit most Tamás és Larion művelnek, azok világszinten elképesztő. Tehát világszínvonalon hihetetlen teljesítmény. Ugye ott van a Devolution, ami ilyen teljesen fekete-fehér és az animékből nagyon precízen kivágott jeleneteket tartalmazna, az tényleg nagyon baszó. Meg azt hiszem ott van ez a X-Steven, vagy nem tudom, aki ilyen babákkal, nem is tudom, nagyon érdekes effekteléssel csinál dolgokat. Ők is nagyon erősek és nagyon ügyesek, de én szerény véleményem szerint, amit Tamás és Larion csinál, így összevetve nem fogom mondani, hogy melyikük a jobb szerintem, de szerintem az világszínvonalon az egyik legjobb. Szerinted mi az oka annak, hogy ennyire sok magyar real-life sorozat létezik? Igazából nagyon motiváltak vagyunk mi magyar emberek, nagyon hamar belefogunk dolgokba, de egyébként szerintem nem hinném, hogy Magyarországon több real-life sorozat van, mint például Amerikában, mert most attól, hogy ugye jó párat nem ismerünk, attól még valószínűleg ott 3-4-szer is ennyi van, mert azért láttam már elég érdekeseket. Nagyon gyengéket, de rengeteget. Hol van Kori? Én is ezt kérdezem, hol van Kori? Nem jön forgatni. Hol van? Melyik a kedvenc rizsfajtád? Az, amelyiket meg tudom főzni úgy, hogy ne törjön bele a fogam. Grondel Hedwig. Érzel magadon bármilyen személyiségváltozást, amióta egyre népszerűbb lettél itt? Milyen hatással van az életedre a csatorna? Ilyen jó kérdést sem kaptam már évek óta. Hát most nyilván személyiségváltozást azt magamon nehezen veszek észre, tehát ezt inkább a körülöttem lévők tudnák megmondani, hogy szerintük én mennyit változtam ugye ez alatt a már lassan 6 év alatt. Egyébként mindenképpen változtam, de ez nem csak a csatornának köszönhető. Én igyekeztem most is ilyen rugalmas, kedves, meg jó arc lenni mindenkivel, annak ellenére is, hogy már kb. 10-szer annyian vagyunk, mint ugye nyilván régen, vagy többször. Tehát nem érzem magam bunkóbbnak, nem érzem magam flegmábbnak, nem élek vissza azzal, hogy nekem most ez így van. Tehát úgymond az idézőjelesen jó arc személyiségemből, mások elmondása szerint nem ego, nem hiszem, hogy veszítettem, de ezt nyilván ti tudjátok megmondani. És hogy milyen hatással van az életemre, hát egyre nagyobb. Tehát amilyen lehetőségek mostanában már adódtak így a csatornával kapcsolatban,
meg ugye akikkel már tudtam interjúkat, tehát ilyen nagyon ősrégi példakép, meg olyan, akikkel itt csak álmomban hittem, hogy valaha fogok tudni szóba állni, Cető Roland, Barát István, ugye konkrétan Tamásék, meg ilyesmi, tehát annyi minden pozitív dolog történik így a csatornával kapcsolatban, meg annyi produktot, annyi olyan Yu-Gi-Oh dolgot sikerült megszereznem, amit akkor, amikor még előtte csak úgy simán így veszegettem az egy-két boostereket, lehetőségem sem lett volna arra, hogy ezeket a Yu-Gi-Oh termékeket én megszerezzem. De hogyha kíváncsiak vagytok, akkor arról csinálok egy külön videót, hogy melyek azok a Yu-Gi-Oh produktok, meg Yu-Gi-Oh termékek, amikre nagyon vágytam régen, és a csatorna segített hozzá, hogy megszerezzem őket. Tuner Turbo. Szia Geri! Neked a szüleid hogy viszonyultak a Yu-Gi-Oh-hoz? Az egyetlen, aki így viszonyulni tudott hozzá, az ugye anyukám volt jelen az életemben úgy állandóan. De eleinte ő is szerintem úgy, mint egy átlagos szülő, hogy jaj, megint venni kell ennek a gyereknek, de olyan drága. Csak így szokásszerűen nem támogatott benne nyilván annyira, hogy hát ő aztán minden versenyemet, minden kártyámat, minden paklimat állja, de természetesen kaptam tőle így is rengeteg Yu-Gi-Oh-s terméket akkoriban. Akkor kezdte el inkább így elfogadgatni ezt a dolgot, amikor úgy először sikerült úgy kereskedelmi szinten jól teljesítenem a Yu-Gi-Oh-val, és azért látta, hogy na, ebben azért van lehetőség. Ő is látta azt, hogy azért nem feltétlenül egy veszteséges játék a Yu-Gi-Oh! Még hogyha annak is számít, de ha már valamennyit hoz vissza, azért, na értitek, nem teljes mértékben veszteséges. És egyébként azóta anyukám nagyon aranyos, ugye már nagyon régóta külön élünk, de nézi ő is a csatornát, és nagyon büszke rám, és ez tök jó esik, hogy egy olyan dologban, amit látott kisgyerekként, hogy szerettem, mint játék, meg minden, tehát így az agyára mentem vele, így most látja azt, hogy konkrétan ez lett a második életem, és nagyon, nagyon örülök neki. Ő is nagyon sok pozitív visszajelzést szokott nekem küldeni. Fodor Hunor. A Heritage második évadában feltűnnek régi szereplők az eredeti sorozatból, mint például Dan Destiny? Spoiler alert, de lehetséges. Blue Flame Tora. Hali, a kérdésem az lenne, hogy már a teljes második évad forgatókönyve meg van írva, és hogy kb. Hány részes lesz? Esetleg ebben az évre terveztél-e valami nagyobb filmet is? Természetesen már nagyon régóta készen van a második évad végéig, tehát teljesen a Heritage-nek a forgatókönyve, amit eddig terveztem bele. Most nyilván az új gép miatt azt is egy kicsit újra korrigáltam, mert elvesztek az előző skriptek, de azóta meglettek. Most már, amit most így megírtam, az teljes mértékben késznek mondható. Az, hogy hány részes lesz, azt most még csak azért nem árulom el, mert legyen bennetek egy bizonyos izgalom, hogy fú, hát most vége lesz? Vagy ez most már a vége? Ez most már a fő boss? Ez most már mi? Mert a második évadban már nem lesz annyira egyértelmű, hogy ki is a fő ellenség. Ez sokkal kifinomultabb lesz az egész a régi, tehát az eredeti második évadhoz képest. Nagyon érdekes módon lesznek belevíve azok a dolgok, amik ott is jelen voltak, és nem kell aggódnotok, nem fogtok belekavarodni az alter egókba, meg a különböző ugyanúgy kinéző személyekbe. Hogy nagyobb filmet tervezek-e? Igen, többet is. A Heritage második évada után konkrétan van egy nagyon nagy Yu-Gi-Oh filmes tervem, de a Heritage második évadával párhuzamosan fog készülni egy nem Yu-Gi-Oh-val kapcsolódó kisfilmem, ami szintén erre a csatornára fog felkerülni, de csak azért, mert ugye konkrétan ez a stúdió adta ki, ez nem szeretném, hogy zavarjon titeket, csak szeretnék egy olyan filmet is, amit megmutathatok bármilyen nézőközönségnek, bármilyen érdeklődési körnek. Tehát szeretnék egy olyat, ami tényleg nem csak a Yu-Gi-Oh-sokat érinti, és amiben úgy kipróbálhatom, hogy mennyi filmes skillt szereztem így a Yu-Gi-Oh! Real Life-ozás alatt. Hegedűs Szabina. Melyik forgatásod volt a kedvenced? Ez nagyon jó kérdés. Hát most a Heritage 6. részének a forgatása az egy nagyon nagy forgatás volt. Az, ahol volt a Battle Royale párbaj. Na akkor azt hiszem 4-en is itt aludtak nálam, tehát 4 embert vendégül láttam, és azt hiszem, hogy összesen 9-en voltunk, tehát egy hatalmas csoporttal indultunk neki,
annak a forgatási helyszínnek. Ez egy marha jó nap volt, egy nagyon jó nyári nap, és pont a szülinapomon volt egyébként júniusban. Kicsit úgymond kaotikus volt szervezés szempontjából, mert azért nyilván egy ilyet megszervezni nem kismeló. Ennyi embert egy helyre, hogy minden jól menjen, meg még színészkedjünk is. Szerencsére ott a színészkedés részből ugye rám csak Jura szerepe esett, tehát én tudtam koncentrálni így a dolgokra, de az egy nagyon jó nap volt, illetve a Fekete Könnyek forgatásait is marhára élveztem. Tehát az is, ezek a nyári forgatások, ezek nekem nagyon tetszenek, ahol így több fővel neki vágunk egy nagyon jó helyszínnek, és több órán keresztül forgatunk, és minden összejön a terv szerint természetesen. Gerom. Melyik a kedvenc paklid a mostani metából? Tudom, hogy nem szereted őket. Az az igazság, hogy mostanában olyan szinten nem követem a metát, hogy azt sem tudom, hogy jelenleg mi számít metának. Tehát az a helyzet, hogy tudom, hogy vannak ilyen Arkane típusok, amik bejöttek és nagyon erősek és szerintem meták, de azokat nem ismerem. Tehát amit így legutóbb tudok, hogy meta volt, és úgy kedvencem is, az a Thunder Dragon volt, de az már rég nem meta. Tehát igazából a legújabb paklik közül most csak a Thunder Dragont tudom mondani, meg nyilván ott van a Phantom Knight is, de egymagában pureként nem számít metának az sem. Van olyan lapod vagy paklid, amit régen szerettél, de most már nem használod? Persze, rengeteg. Hát ugye ahogy folyamatosan fejlődik a játék, nyilván folyamatosan fejleszteni kell a paklinkat is, meg a kártyáinkat is ugye cserélgetni kell, meg hát banned lesz, meg minden, tehát rengeteg van. Hát konkrétan a teljes Junk Synchron Quasar deckem az ilyen, amit ma már nem használok, sőt a felét azt szét is szedtem sajnos. Olyan szinten nem adok már reményt annak a paklinak, hogy visszatér, mert annyi strike-ot kapott mostanában ugye a banlist-től, ezt ugye láthattátok is, Level Eater, Jet Synchron, Global Bulb, rengeteg minden nagyon megcseszte szegény paklit azért, mert nem is ő tehetett róla igazából, hanem más paklik használták ki nagyon undorító meta módon. Emiatt is nagyon haragszom egyébként a metámra, hogy konkrétan a szívemhez legközelebb álló pakli teljesen meghalt miatta. Nem zavart téged, hogy a Link Wars filmben nem volt párbajod? Gyakorlatilag az utolsó jeleneten kívül nem is volt semmi szerepe a karakterednek. Hát azért, de a közepén ott voltam egy csomót, ugye Obissal, meg nyilván ugye az utolsó persze. Hát, de igazából nem vagyok telhetetlen. Tehát nyilván nagyon jó lett volna, hogyha van egy, nem is párbajom, de legalább úgy egy fél köröm, vagy egy kis köröm benne, értetek, hogy úgy bemutatni kicsit a karakterem is párbaj szempontból, ha már crossover. Az a helyzet, hogy én nagyon nagyra értékelem azt, hogy egyáltalán Tamás megengedte azt, hogy én náluk szerepeljek. Tehát ez egy nagyon hosszú út volt, mire én egyáltalán el tudtam jutni idáig. Na most figyelgettem kommenteket, meg láttam, hogy kérdezgetitek is tőle többször, hogy lesz-e még velem közös dolga, de nagyon úgy tűnik, hogy az ő csatornáján Yu-Gi-Oh-s tartalomban én már nem fogok szerepelni, de ki tudja, lehet, hogy lesz valami special, ami ötlete, vagy nem tudom, legyen így, igazából én nagyon szeretném, meg nagyon örülnék, hogyha párbajozhatnék náluk, de ez a későbbiekben lehet, hogy csak úgy fog egyáltalán összejönni, hogyha én hozok fel valamilyen ötletet, és az én csatornámra. Dörgő. Lehet, hogy már volt, de azért felteszem a kérdésem, az eddigi szereplők közül, akik megfordultak a csatornán, azoknak mekkora része ismeri, illetve játsza ezt a kártyajátékot? Hú, hát ez így egy elég sokoldalú kérdés, mert ugye más az, aki megfordult a Heritage sorozatban, vagy valaha a sorozatomban, meg más az, aki már megfordult a csatornán. Hát igazából szerintem a sorozatban és a csatornán megfordult személyeknek a 75%-a ismeri és vagy játsza a játékot. Deres Robi. A Heritage karakterei közül a karakterek személyisége mennyire egyezik a szereplőjével, aki játsza? Wow, kacifántos kérdés. Az biztos, hogy ott van Cory. Corynak a karaktere az majdnem, hogy teljes mértékben Cory. Azt hiszem, hogy ezt a saját kérdezfelőnek videójában ő is kiemelte. Tehát amit Coryra írtam, az tényleg teljes mértékben ő. Dávidnak is van egy kicsi úgy saját magából, de ő sokkal rejtelmesebb a valóságban, tehát azért nem ennyire bajnoki meg minden. A másik pedig Viktor. Viktornak is azért eléggé úgy írtam meg a karakterét, hogy
simán úgy tudja játszani, hogy ő az tényleg. Most tudom, hogy nagyon sokan Espegóra gondoltok, de az az igazság, hogy Laci az valójában nem egy ennyire vadállat ember. Tehát Laci az egy nagyon jó arcember, én alapból így ismertem meg, hogy marha kedves volt, már emlékszem arra is, mikor úgy először találkoztam vele. Tehát egyáltalán nem tűnt ilyen gonosz beütésűnek. Utána kicsit így jobban megismertem, és azt vettem észre, hogy habár ő nem is ilyen, nagyon jól tud eljátszani ilyen dolgokat, meg nagyon jól áll neki. Tehát ezt fedeztem fel benne, hogyha ő a valóságban meg a személyiségében nem is ilyen, de marha jól áll neki. És ezért is adtam neki Espegót, mert Espegó alapvetően egy nagyon durva gonosz, de mégis ugye a múltban egy marha érzelmes, meg nagyon kedves és célokkal teli ember. Richie és barátai. Kotujához az üdvözletem. Emlékszel-e az első olyan Yu-Gi-Oh! Lapodra, ami még kezdőként a kedvenced volt? Ha igen, melyik az? Kezdőként. Hát most igazából nekem nyilván 2 olyan időszak volt, amikor úgy kezdő voltam. Ugye az egyik az a teljesen kicsi óvodás korom, amikor egyáltalán megismerkedtem a játékkal, a másik pedig amikor rendesen eredeti kompetitív szinten kezdő voltam. Most akkor beszéljünk arról, ha már eredeti a csatorna témája is. Ott emlékszem, hogy nagyon nagy álmom volt a Fénypiramis, a Pyramid of Light, az hatalmas, tehát az a film volt az, amin így teljes mértékben felnőttem, és ami akárhányszor megnéztem, mindig libabőrösre izgultam magam, és pakolgattam ki a kis kártyáimat, amik már megvoltak konkrétan ugye a filmből, és mindig nézegettem és így örültem magamnak, most is libabőrös vagyok egyébként, csak mesélek róla. És emlékszem, hogy kezdőként nagyon vágytam egy fénypiramisra. Konkrétan ez a kártya az, aki esetleg nem ismerné. Nagyon ritka kártyáról van szó, mert azt hiszem, hogy egyetlen egy szetben jelent meg, és nem készült neki reprintje. Tehát tényleg egy nagyon ritka kártya, és csak common van belőle, de nekem nagyon sokat jelent, és emlékszem, hogy másfél év múlva, tehát másfél éve játszottam már a játékot eredeti szinten, akkor volt egy regionál vagy nemzeti bajnokság, ahol az egyik ellenfelem, aki elég csúnyán meg is vert, de nagyon kedvesen így megkérdezte, nincs-e kedvem esetleg cserélgetni, és így mutatta a mappáit, meg minden, amit átnéztem, és ott nála megláttam ezt. És emlékszem, hogy a 3 istenkártyával adta oda, mert akkor még istenkártyáim sem voltak, és hát az nekem akkora élmény volt, hogy úristen, fénypiramis, úristen. Akkor még Petivel voltunk ugye mostohatások, meg ott egy helyen is laktunk. Vittem haza, ő is ugyanakkora fan volt, mint én, és így teljesen fangörcsöltünk ezen, tehát ez a szépség volt, de már meg is szereztem. Van-e olyan lapod, amit egy számodra kedves embertől kaptál, és nem várnál meg tőle semmi pénzért vagy ritka lapért? Fú, sok van. Ami egyből eszembe jutott, ez a Secretes Lavalval Chain. Füvitől kaptam, tehát ugye Füvi az egy nagyon jó barátom, és direkt egy Lavalval Chain-es protektorban adta. Füvi egyébként rendszeresen csinálja azt, hogy állandóan ellát gigantikus mennyiségű ajándékkal. Egyébként vele lett is volna olyan videó, ahol egy hatalmas ajándékot ad át nekem, és azt ki is bontjuk, de az is oda veszett sajnos az előző géppel együtt. De Füvitől nagyon sok ilyen kártyát kaptam már, amit nem cserélnék el senkivel, mert hát fontos az ilyen értéke. És nyilván azok is nagyon ilyenek, amiket tőletek, rajongóktól kaptam. Például az a Ghost Rare Mystical Space Typhoon, amit konkrétan a rajongótól kaptam. Ugye az már nekem a 4. volt, de ettől függetlenül nekem az akkora élmény, hogy ezt egy rajongótól kaptam, és Ghost Rare, hogy azt külön helyen tartom, és ez tényleg felejthetetlen. A másik az pedig itt van mögöttem, ez a Ghost Rare Odin. Ezt az Odint akkor kaptam SS Tamástól, amikor forgattunk. Konkrétan ott ültem a kocsijában, mentünk a forgatási helyszínre, és ezt így átnyújtotta nekem hátra. Hát én azt hittem, hogy ott kapok sikító görcsöt konkrétan, hogy a példaképemtől kapok egy Ghost Rare-t, mert figyelmes volt, és tudta, hogy nekem a Ghost Rare a kedvencem, és ez az ő régi gyűjteményéből volt. Hát ezt én olyan szinten megbecsülöm, hogy a legbecsesebb polcomon, toploaderben, a kedvenc protektoromban tartom, és Istu 10-nek még az előző kérdezfeleleknél is volt egy nagyon érdekes kérdése, hogy szeretem a pörköltet, és ha igen, csirkét vagy sertést használ szívesebben alapanyagnak. Igen, nagyon szeretem, és a csirkepörkölt készítésben hozzá uborka salátával
professzionális vagyok. Ezt tudja bizonyítani a párom is, meg néhány vendégem, akik már voltak itt. De ha szeretnétek, akkor lesz Geri konyhája műsor, és bemutatom a Geri féle csirkepörkölt készítést. Csak viccelek. Leslie 93. Melyik lapot, kombót utálod a legjobban? Igazából nagyon utálom az olyan lockdownokat, amikor konkrétan el sem kezdhetem a párbajt, mert már így megmozdulok, és akkor semmit nem csinálok, tehát így a metáknak a 3/4-ét. Nem tudom, nem nagyon játszok mostanában olyanok ellen, mert tudom, hogy kiidegelnek, ezért inkább nem is próbálkozom. 21. Tamási. Haligeri, 3 kérdésem is lenne, bár egyik sem rövid. Először is te játszol-e a Duel Links-el, és ha igen, akkor mi a neved rajta? Most már láthattátok, az előző videó az egy Duel Links-es ökörködés volt, én csak ökörködni járok fel oda, és azt hiszem Gradian 77 a nevem rajta, mert ez volt szabad. A Yu-Gi-Oh! Eddigi 7 sorozatából kik a kedvenc karaktereid és kedvenc lapjaik tőlük? Ez egy nagyon hosszadalmas dolog, igazából annyi kedvencem nincs, és a 7-et nem is láttam, a Sevensnek csak az első részét néztem meg. Az egész Yu-Gi-Oh! Anime sorozatokból egyébként 2 olyan karakter van, akiket úgy nagyon-nagyon imádok. Az egyik az ugye Yusei, akitől nyilván a Shooting Quasar Dragon és a Majestic Star Dragon a kedvencem. A fő kedvencem meg igazából úgy minden animéből, meg úgy tényleg a abszolút kedvencem az ugye Yuto, az Arc Fight-ból, és neki a Dark Rebellion Axis Dragon, illetve a Dark Requiem Axis Dragon, de nagyon tetszett Yuya és Yuto-tól a Raging Dragon, meg az Odax Rebellion Dragon. Illetve a Zexalt azt nem láttam végig, de Kaitót is nagyon imádom, meg ugye Galaxival, tehát az is egy nagyon menő koncepció. A GX-et azt most nézem, már valahol a 145. résznél tartok, itt is lesz azért elég komoly. Itt már az a gonosz Jaden, ez a fő király Jaden, ez nagyon-nagyon erős. Kristóf Bali. Milyen animéket szeretsz? Szereted a japán kultúrát? Nagyon szeretem a japán kultúrát, és életcélom egyébként kijutni Japánba. És hogy milyen animéket szeretek? Na igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, ami rengetegszer felmerült már az életem során, hogy milyen fajta animéket szeretek, és az igazság, hogy ez nagyon egyedi. Tehát konkrétan nem tudtam megfogalmazni azt az anime fajtát, amit én kedvelek, meg amit úgy elnézegetek. Igazából se nem isekai, se nem shonen, se nem hentai, meg ilyenek. Én mondok párat a kedvenc animéim közül, amiket nem is olyan rég néztem, például Kimetsu no Yaiba, Rising of the Shield Hero, Blue Exorcist, Charlotte, Fate Stay Night, a sima, valamiért nem jut eszembe most több. Király Csabi. Melyik az a videójáték a Yu-Gi-Oh!-n kívül, amivel bármikor szívesen játszasz? Hát, hogyha van rá lehetőségem, akkor a GTA 5-öt azt kifejezetten szeretem. Nem titok, annak idején volt PS4-em, és az Infamous Second Son. Ez a játék, ez életem játék, amit hogyha én találtam volna ki. Ez már majdnem, hogy közelebb áll a szívemhez, mint maga az egész Yu-Gi-Oh! Annyira durva játék, de sajnos a PS4-emet komoly anyagi problémák miatt el kellett adni, úgyhogy donételjünk egy újabbra, hogy játszhassam. Dávid Kupec. Milyen ütős kombókat szeretel használni egy játszmában? Ütős kombókat. Hát igazából most ugye a Phantom Knight paklival próbálkozom, és abban vannak nagyon kemény, minimális linkes, de főként exizes kombók, azt nagyon szeretem, illetve a Thunder Dragonnak a stílusát is marhára szeretem, illetve a Bujin. A Bujin is az egyik hozzám legközelebb álló paklikhoz tartozik, és a Bujinnak is a játék stílusát kifejezetten szeretem. Dark Nihilus Junior kérdezi már megint, hogy szerepelhet-e hangként vagy szereplőként majd? Hát ez egy egyéni meghallgatás után vagy találkozás után tudna megszületni, mert már konkrétan én jelölök ki embereket, hogy kit szerepeltetek, mert azért nem válogatok be akárkit, de lehet rá esély. Ragnarsson. Na szia Geri, 2 kérdés, az első fontosabb, ha csak egy kerül bele. Egy véleményed alapján van-e szükség új real life sorozatokra, vagy amik most tartanak, azok elegek-e? Ez nagyon érdekes kérdés igazából. Én erre csak annyit mondanék, hogy ha van olyan alkotó, akinek van egy egyedi ötlete, ami egyik már létező sorozatnak sem a koppintása, és nagyon különleges, nagyon egyedi, akkor természetesen van rá szükség.
Tehát egészen addig, amíg egy sorozat egyedi, addig bármilyen mennyiségben folytatódhat, és bármilyen mennyiségben gyarapodhat. Azért ebben a témában számtalan lehetőség van, és nekem egyébként azt elmondom, hogy a Heritage-en kívül 4 real life ötletem van még. Real life sorozat ötletem, ami teljes mértékben különböző főszereplőkkel, különböző boss monsterekkel, különböző történetszállal. Én nagyon egy ilyen fanatikus könyvíró meg sztori kitaláló vagyok, és tényleg 4 különböző történetet tudnék kitalálni, ami egyikhez sem hasonlít. Teljesen egyedül csinálod a csatornát, vagy mások is találnak ki, milyen videó legyen, vagy történetszál, vagy mindent magadtól csinálsz. A sorozattal kapcsolatban mindent egyedül csinálok, abban nem is nagyon engedek beleszólást, mert akkor teljesen bekavarodom. Néha szoktam ilyen nagyon minimálisan kérni annyi segítséget néhány csatornataktól, hogy légy szíves, hallgassák már meg az ötletem, hogy szerintük ez így jó-e. És akkor elmondják, vagy esetleg mondanak hozzá egy kis ötletet, és van olyan azért, hogy azt mondom, hogy igen, ez így sokkal jobb, de ez nagyon ritka. Viszont az alap videó ötletekhez szerintem most már nem sértődik meg, hogy kimondom a nevét. Marci, a Guild of Duelist-től adott már jó néhány ötletet, meg segített is így megfogalmazásban, és Raúl is volt már, aki segített videó megfogalmazásban, meg mostanában azért már egyre több embert bevonok így a tágabb Yu-Gi-Oh! Témájú videókhoz, hogy esetleg olyan videót is tudjak nektek csinálni a Yu-Gi-Oh! Belül, amihez mondjuk én nem is annyira értek, de mégis Yu-Gi-Oh! Tartalom, szóval érdekelhet bennetek. Tam, melyik a kedvenc könyved, vagy milyen műfajokat olvasol szívesen? Szívesen olvasnék valamit, ami nagy hatással volt rád, vagy amit ajánlasz. A múltkor is kérdeztem, de akkor nem válaszoltál. Igen, ugye a múltkori kérdezfelek az egyáltalán nem valósult meg, de az akkori kérdésedet is nagyon imádtam. Akkor azt kérdezte, hogy milyen író vagy költők álltak hozzám a legközelebb, vagy fogtak meg. Akkor egyébként azt válaszoltam neked, hogy az egyik ilyen a Pál utcai fiú. De hogy milyen könyv, hát az igazság, hogy én nem olvasok túl sok könyvet, hanem írok. Tehát én rengeteg könyvet írok, és fogalmazok meg, így mindig kiírom magamból, ami így összegyűlik a hétköznapokban. De amit tudok neked ajánlani, és amit kiolvastam, az a Lány a vonaton. Azt kiolvastam, és azt nagyon szerettem. Ezen kívül az igazság, hogy annyira régen olvastam könyveket, még amikor kollégista voltam, de ez már jó sok éve volt, hogy most hirtelen nem jut eszembe más. De a Lány a vonaton az, amit tudok mondani, és hogyha esetleg érdekel néhány könyv ötletem, akkor nyugodtan megkereshetsz privátban, és küldök neked párat. Németh Bence, mikor lesz Gary vs. Yusei? Már volt, csak senki nem láthatta. Na, fú! Szerintem lesz vagy 3-4 órás nyersanyag ebből a válogatásból. Tényleg eszméletlenül köszönöm szépen nektek ezt a rengeteg kérdést. Higgyétek el, hogy próbálom most már megoldani azt, hogy a többi taghoz is tudjatok kérdéseket feltenni, csak annyira nehezen tudok megoldani már konkrétan Korival is egy találkozót, hogy amikor viszont találkozok vele, akkor nyilván ugye a Heritage-hez forgatunk, mert az fontosabb. Tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy már több mint 1850-en vagyunk a csatornán. Tényleg most a cél, a 2021-es cél a 2000 feliratkozó. Reméljük, hogy sikerül elérni, már nagyon nem vagyunk tőle messze. Aztán tényleg határa csillagos ég, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok velem. Remélem mindenkinek megfelelő és kielégítő választ tudtam adni, annak ellenére, hogy egy nagyon kemény munkás hét után vagyok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!